Elmentem a szigetre, hogy nektek ne kelljen gyalog. Ez egy jó videó lesz. Mindent a nézőkért. Víz nem túl meleg, de azért elviselhető. Vannak azért, akik már fürdenek, napoznak. Végül is egész kellemes kis talpmasztást nyújt a tenger. Bár itt kergetőznek a tájmasszőrök, mindenáron masszázsokat akarnak végezni a turistákon, de hát nem túl kapós a dolog, révén, hogy íme ingyen van itt masszázs. Na, és akkor a kis szigetről átmentünk a nagy szigetre.